A testvérzó, de ezt már mondtam is ebben, testvérzős mozdulok előre, mozdulok hátra. Testen indultam, megkaptam a testvérzőt, rávágtam, visszajött a parádékhoz, és utána még mindig kezdődött. Na most mondjuk ebben azt mondjuk, hogy ugyanaz minden, csak lehet érni. Nem mondtam, hogy valami. Érzik. De az egyik is éreztetni fogja. Jövök kicsit nehezebb, de kicsit nőhely csak szólni lehet, ez Isten sok benne. És akkor most kész játszunk. Milyen jó, hogy eljáték. Nézzétek meg, hogy történt. Megköszönjük. Tartja, és csak figyelj, nem szabad nyomorásra valami. Érzés van, visszafeszítés. Elvalaki komoly, mert ide értetek, megtiszteltetek azon, hogy hallgatni, hát minden tisztelnék kell azon, hogy tehát azért rossz érzés, hogy gondol elvezetben. Mindeket azt írja a jelentség 1940-ben, hogy a technikát a taktikát kezdettől fogva azonnal tanítani kell a maga szintjét. Azt írja a Leszák 906-ban, 902-ben a hovagarról, és az összes mindenkitől bizony a taktikát tanítani kell, és el kell kezdeni a taktikát. Most úgy érzem, hogy barátok vagyunk, hallgatók titeket. Én is voltam egy fiatalmester, most egy sikeres élmarha vagyok, tehát nem sértettük, hadd elveszem, végeztek élmarmesterképzőt. Hát most kell tanítani azt a fura taktikát rögtön. Csak mindig tudásának a szintjét kell tanítani. Más. Hadd mutassak egy állapotot, nincs állat, nem lesz. Rajzolok ide egy kört, és húzok ide egy vonatot, és ide írom egyszerű egyes állomások. Ide benne arc, külső arc, belső arc, mell, has, fej, szúrások. Itt a kör, itt vannak az egyes állomások. Ide mit kell írni? Ezeket meg kell próbálni kivédni. Ide mit kell írni? Aki véd az ellen, mit kell próbálni? Cseleszni. Aki jól cselesz, visszajött, ugye? Közbe kell támadni. Aki közbe támad, egyszerű egyes vágásokat csinálni. A világ legegyszerűbb taktikai felépítése, nincs benne a második szándék. Na de hát tanítunk egy egyéveli modellt. Ezt megértettem. A taktikának az a része a második szándék, hogy később. De kezdjétek meg neked mondani. Maga szintjén ezt megtanulhatja. Mi a következmény? Nem azt kell mondani, hogy jaj, a mester nincs, akkor verseny nem tudok tanítani erről. Arra kell szoktatni a tanítani, tudja, hogy csinálni. De egyszer év a mástól valakivel. És én azt látom, hogy az folyton közben áll. Akkor nem azt mondom, hogy megjelölek el és védni. Mert lehet, hogy ő olyan rossz diszpozícióban van, hogy nem tudja megcsinálni. De ő úgy van tanítva, hogy tudja, hogy az államban közbevágó ember vagy második szándékra megy és kivéde, vagy egyszerű egyenes támadással, és akkor a saját repertoárban kiválasztja azt, amit most úgy érzi, hogy meg tud csinálni, és akkor elég annyit mondani, hogy igaz, most már kell érzni, gyerek. Tehát nem a konkrét dolgot gondol be, mert lehet, hogy problémázni. Más? Nagyon nehéz, biztos volt a társam, és én még nem merek egyenesen. Viszont tudom, hogy belevágni nem fogom azt használni. De van fordít, hogy nem mere vágni, inkább elindulok sünni eset, mikor belevágni helyezet. De tudni kell, tehát ezt az alaptechnikát, ezt megjelent. Most egy kicsit látsz. Most mi történik? Megmondta, hogy jön a kezem, nem gyorsan, megmondta. Bizony. Másodszor megemeltem, valahol a részben elvágni. Ugye, és elég gyors. És 3 éve nem is végül. Megindult a kezem,
megint utána, amikor eljöttem. Megint visszatérek fel, amit mondani akarok. Nem helyen, nem állva, illetve lehet azt is. Pihentek meg az iskola között. Most tegyük, hogy nagyon dolgoztunk ilyetekre, akkor úgy kicsit játszunk. Elővágás, akkor egyet. Meg tudja támadni, én nem mondom. Mit csinál? Természetesen eljutott vele, elkapta a pénzt. Mert úgy van tanítva. Tehát nem elég megtanítani a tengelyütésvágást, meg kell tanítani alkalmazni, neki most már természetes. De amikor tanítom a gyereket, és ezt megtanítottam, akkor meg kell tanítani, és figyeljék. Azt mondta, hogy tudja a fejvágást, tudja a technikai vágást. Tudja a tengelyütésvágást. Nézzük meg, megyünk helybe, lépés, és tudja, hogy van. Tudja, és figyeljetek, nem szóltam meg föl, se indultam, ugyanezt kell csinálni, csak eltartásra. Állás, pár fejből. Tudom, még egyszer, hát nem ugyanaz. Csak oda kell figyelni, mikor testenül a másik előtt a tengelyet. Tehát azt, amit technikailag megtanítottam, azt alkalmazni is tanítom, és nem akarom, hogy tanulkoztam versenyzés is megcsináljuk, jó, nem készítés olimpiai bajnak, de azért rájött gyorsan meg. És ilyen szórakoztak veled is. Egy ütős szót nem szólok, és tudja, hogy mit kell csinálni. Rájött, gyere! Na, mi történt? Most mondom. Mert így szoktunk dolgozni. Most lelassítom ezt. Megindultam persze, jött a fej. Na, mondom, hogy nem a fejet, tehát bedugom a fejemet, és második szándékra megy. De ő már észrevett. Mit csinál? Nézzétek! Igaz? Mint a sakkozni. Hát élvezzük, és játszunk, és átverjük egymást. Ide el kell tudni én. És akkor szórakoztatom a mesterünk, és a tanítánynak is áll. Ami szép, az szép. Kínos. Jó volt el. Na most ezzel a kis játékkal mit értem? Nem mondtam, hogy csinál. Most el akarja kapni, mert tudja, hogy elhozom. Mint a vörös pecset. Tessék. Na de ez változás. Azt mondom neki, hogy Gorgírt és Kárgyi oda, ugye? Köszi, felelőszobakra. Jó, nem még. Jó, hát gondolt. Jó, még. Ugye ez. Nem sikerült, de 3 éve nem, de figyeljétek. Mit csinál? Észrevettem védeni, akkor felmecsen róluk. Nem véletlen tudatos, de mondtam, nem mondtam, de éreztem. Most kasztráltam, hogy oldalosnál. Na most a tempóvágásnál, hogy nem menjünk el a messzire, kétféle tétet kell tanítani. Vagy úgy, hogy testen indulok, vagy úgy, hogy messze legyek, elindulok, és mivel ő tartja a távolságot, és érzem, hogy nem jön utól visszaemelek, akkor kell várni. Ez egy nagyon nehéz gyakorlat, de ülik el a lábán, és figyelni, nem szabad felálljon, és akkor kell megcsinálja fordulni. Amikor én elindultam, most nem vág tempót, legfeljebb elkapja a fejét. De ha meghúzza, és tudja, hogy utána kiemelek, akkor az lesz, hogy akkor fog. Pontosan akkor, amikor visszahoztam. És mindjárt lábgyakorlatot neked, akkor úgy kell a láb. Most én ezeket vezényelvétek, nagyon jó. De a csapvezényeket, abban még nem lesz ilyen lábakra, mint hogyha meg is szólítom, hogy leesnek szó. Még egyszer. Na, ezt tudtam.
úgy ne eltegyen. Tessék el, állás kész, rajta. Sűrűnek azt mondja, elkezdi tartozni. Tehát nem sokáig tartani vele. Megállok iskola közben, halmazuljon ki, itt is, és utána mit kell, ami az iskolában, vagy a versenyen jön, hogy azt mondják, hogy állás kész, és nem az, hogy a kész és egy fősáv, hanem meg odafigyelj, és akkor csak az állás. Így is. Ugye, hogy megcsinálni? Na most maga a mozdulat egészségben az. Tehát akinek megtanítottam az ütésvágást, az meg tudja csinálni az elvágást is. Legfeljebb jönnek a húzottságok. Hadd bemutatom nektek, mert érdekes. A Pesti Világbajnokságon a 75-ösön Gedőben már nagyon jött fölfelé, nem is nyilván az oroszkodást, utána kezdtem én is kiállni. Nagyon gyorsak voltak, és még most is sokszor megindulnak, csak visszahúzott arra, és amikor a magyar versenyző megindul, akkor ő befejezi, és azt mondja, hogy a támadó. Na most engem annak idején tanítottak, hogy ez az előadás. Később úgy tanítottak, hogy dőnyelket elindul. Még később a János bácsi tanított, hogy csináljuk dőnyelket elindul, és csináljuk egy hátradútörést. És ez volt a legjobb. Na most nézzétek ezt meg. Mert ez is a jó mester munkának egyébként. A Nazlibon Gedővári volt versenyből, végül csodálatos technikás volt, hova visszaemel, mi ez? És akkor rájöttem arra, hogy egy tehát ez direkten elviszta. A Gedővári azt csináltam, hogy tőlem nyújtott, és azt mondtam, hogy nem ezt fogjuk csinálni, hanem beletörünk abba az elővágásba. Na most tessék meg, megcsináljuk a rendszert. És ezt mindjárt előkészítésre az orosz bírom megindulok, csinálnak, de csak az elővágást csinál meg egy helytől. Most már befejezem én támadok. Na most rájöttünk erre, tessék ezt az elővágást megcsinálni egy fél évvel. Már baszol, igaz? Na most, ha ezt tovább akarom vinni, és tudom, hogy az ellenfelem hajlamos el, akkor megindul egy ugrás lépés előkészítésre válunk oldalra, én át akarom venni. És akkor itt előtt várom. Tessék. Igaz? Tovább menve, hogy lehetne ezt elég gyakorolni. Jön. Na most, nem emeled meg a kapot, hanem átveszem, és így lezárva megyek. Ő megy hátra öldalásra, és második ütemben fog előre. Csak akkor fog előre. Igaz? Megcsináltam? Na most, hogyan felére tanítsam ezt meg, ha én nem azt hiszem, hanem csak itt egy. És hogy mekkora változások vannak, ugye mi úgy tanultuk, hogy első ütemben, második ütemben, és utolsó ütemben. De mi az utolsó ütemben elővágás kritériuma? Mikor jó a megelőző tempóban, vagy kizárólag. De ez nem igaz. Már nem igaz, mert a tudás változik. Tessék, nem igaz. Csinálj csak meg ezt a mocskos dolgot. Bemutatom a cseh, ugyanabban az ütemben belevág, felül megemelve, hiába fejezem be, hiába utolsó ütem nálam van meg, közben kijut. Ez az. Megemel, nem elvezek tempó, csak kihuszom. Nagyon jó akció, persze. Kell gyakorolni, hát hogy ne kell? Ahogy gyakorolja, hogyha nincs mester. Mindig először mesterelni mindent, és aztán egy másod, és aztán jön a verseny. Ugye milyen érdekessé lehet tenni is oda. Akkor most ez egy nehezebb dolog, odaállok, és játszolgatunk egyet. Azt mondom neki, megnyomom a pengét, visszanyomozunk. Nagyon rossz a tőle, nagyon ajánlom. Tessék, ilyen szép. Ó, várj, tartja a távolság. Nincs
most ilyen van, de utalgatával se úgy érződtünk. Nagyon jó. Mit választott el? Vagy penyét, vagy megvárja a kezet. És ezt a kettőt csinálni. Ez az. Na, ugye mennyi eszem? Kutattam ezt. Gondoltam, hogy ide fog jönni a váltás, nem egész nagy. De ez mikor tudja megcsinálni? Rászoktatom, gondolom. Na persze, taktikai érzék beleszületik az emberre, de a fejleszteni kell, és akinek nincsen, az adunk egy kis tanultaktikára, akkor is. Na de ha nem figyeljük és nem csináljuk ilyet, akkor csak tudja a képesség. Mit lehet még csinálni? Hát persze. Isten kétszer-háromszor egymásnál kell az egyetet, hogy fel. Kétszer, egyszer azt fordít, hogy ne tudja kiszámolni, mit akarok meg. Ha tudom, hogy megint eljön csinálni. És elkezdeni. De jön ki. Már jön a kitérő. De egyszer trimvel vár, egyszer szekund. Közel vagyok, így van. Most megáll meg, ütés kéz. Miért vált ez? Mert olyan messze vagyok, állás, hogy kinyújtja a kezét, nem ér el. Tehát a kézvágásoknál egy, látok, akkor keveset kell. Na most ezt hiába mondom, mert a menet közben így szoktatunk, akkor így fogja csinálni az lehet. És el fogja érni. Mert az ellenfél nyugodt, mert azt hiszem, látom, nem ér. Lába nem mozdult, a kezem előre azt elfelejtem állás. Lehet kézvágást közelről is csinálni, persze, néha közel aztán, de innen is lehet is. Ez az. Hogy ki van benne volt? Nézzétek, hogy odadom a vonalat, mostosul megvár mögötte, de nem szabad. Én meg azt látom, hogy fenképpen. Vártam át. Mert rögtön ki akarok térni, de hiába akarok kitérni, átvágta az egészet azon, hogy felülről előtt áll. Ez még jó, mert elkapta. Ugye, ha nézi valaki, azt mondja, de ha valaki ugye elmagyarázni, ez mind tudás. Ez mind tudás. Hát nem lehet valakinek egy pillanatot mindig bemondani, hogy mit csináljon, és nincs olyan, egy ilyen szegény országban, vagy gazdagosság, hogy minden versenyjobbára fedettes mondjam, és nem is az a cél. Az a cél, hogy megtanulni valamit, és ezt megtanulni az előtt. Persze van olyan, az életben ennek lehetem a Barcelona olimpián. Döntőben az első az mondja, hogy hívták ezt a Belgiumra. Hát annak ilyen rangadatos vonalat, az ők elkezdtük meredíteni, ugyanazt adta, hogy szokatlan meredjenek. A népről Gyuri istenító volt, ragyogó technikát adott a Pézsától, és majdnem mindig beleszaladt fel. A Pézsra adott egy gyönyörű vonalat neki, ez még ehhez paszkos szak. Elkezdtünk kicsit dolgozni, meg sem. Na, néha meg, néha. De tanulni kell. Meg kell tanítani, hogy figyeljen oda, és azt tegyen jól repertoárba. A Májgimnástat az egyik ennek a róka. A hibás szabálymódosításai leegyszerűsített, jóval kevesebb akciót csinálni. Meg kell próbálni egy kicsit több, és kibökölni, hogy a rókot váltsák le, aztán verekedni azért egy szabály. Újra legyen módosítva, és akkor megint lehet egy csomó dolgot csinálni, például. 2 méternél mindig azt mondták, hogy elfigyelmeztették rá, mi az rókertő. Az első a lampon volt az olimpiai bajnok, állandóan lehetett az orrát is megtartott, de megszállt. Állandóan nem kell szabálni módosítani, egy kis játék. Na most egy formulós. Ugye milyen szépen hangzik? Ez nem azt mondja, tudjátok, hogy az élet formulós. Így jó. Na most van helyet, és most nem csináljuk most.
Fejezd itt be, és gyorsuljunk föl. Mi kell ehhez? Azt mondja, hogy itt, hogy csak érdekelték azt rá, és tudják azt, hogy ha én mester ezt nem tudom, akkor nem tudom tartani. Na most mi történik? Ha én el tudom hinteni, hogy az a 20 jelent ezzel idékül, megpróbálnák mindenféle ezt csinálni. És egyszer technikáljuk ezt, mert nézzétek el, azt mondom a versenynek, hogy rájön el, ugye? Ha én ezt ki akarom védeni, nem tudom. Most figyeljetek! Mit csinálok? Nem jöttem ide, mert úgy bekapom, mint a szar, hanem fölviszem a hegyét, visszakondom, de meg kell tartani a megsütőt. És figyeljetek meg, ezt milyen szép gyakorlott áll. Fej. Most lassítsuk, nem végben a fejet. Visszakondom. Ezek azok a dolgok, amiket a mesterterapézésnek, a mester asszisztálásnak nem kell csinálni. Most gondoltam, hogy el kell csinálni ezt a kis párbálon egyet jön vele, és elkezdett ezzel dolgozni annyit, hogy otthon maga is csinálhassa. Na most ilyen emberek az életben nem kedvezett, hát ez a hozzáállás. Mindent vezet a szövetség és nem értesek. Minden legyen. Na, csináljuk egy távozást, tessék figyelni. Megmondom, hogy hol van. Vártam, hogy helyett. De most már jobban figyelni. Tudtam, hogy most ide fog várni, de rajsz. Tudta, hogy ennek helyét vágunk, és visszafogtas visszavágni. Tessék nekem, tudom. Mert gondolkozunk, szeretettel csinálni. Jó dolog. Na nézd! Mi történt? Leborult. Ez az egy éves leborult. De most mikor lesz valakinek megtaníthatok egy gyors rendet pármányra, és nagyon sok győzetet csinálni. Olyan rendszer, az akkor lesz, ha tud egyenes rágni, tud borítani, és tud fontokat csinálni. Most ez vagy kijön tőle és improvizáció rögtönözés, vagy ismeri az ellenőr, és azt mondja, ennek meg lehet csinálni. Most fedessük el, látják meg. Képviselő. El akarom kapni kicsit előre, jól borítani. Később megnyúlok felé, jön vele egy parádé. Nem. Mind a hármat tudja, egyszerűen is már. Ez konkrét. 18 évet tanítottam, és hát fogtad fel. De most már mondtam, hogy észre, egy. Most én sem tudjuk, felismerni az, aki nem egy. Elmondani, el tudtam mondani. Azért hallottam? Igen. Hát kicsit elismerni. Jó, a hátra nem. Hát nem én, azt mondtam, ahol akarok. Gondoltam, hogy ide mutatott, hogy ide legyek, vagy életben volt, és meglátjuk, hogy életben. Vágjál oda? Még egyszer? Igaz? Tehát mit csinál? Borít be, még észrevető zárnak percet, továbbra is adjuk. De ezt ott hányszor elvágtak, tehát Jó, hosszú idő. Egy szép szívás. Jó. Szép körbül, gyorsul, jött, kész. Köszönöm, de ne arra, hogy nem. Ide csábítottalak. Én azt is, hogy segít akarni.